Mi pedig itt vagyunk már is, hölgyeim és uraim, az érrendszeri betegségeknek egy új vizsgálati módszere az, amiről most beszélgetni fogunk. Néhány perc alatt olyan stádiumban is kimutatható esetleg az érrendszerünk rossz állapot, amikor még nem jelentkeznek a panaszok. Remélem, hogy jól mondtam. Nagyon sok szeretettel köszöntjük Gellért Péter, az archeográfus tím vezetőjét, és dr. Kelemen Ilona, a gyermekorvost és archeográfust. Szép öreget kívánunk! Ugye említett, hogy megmagyarázza, hogy miért pont egy gyermekorvos érkezett hozzánk, mert hogy ez már gyermekkorban is felelhető ez a betegség? Igen, azzal kezdeném, ha megengedik, hogy valóban arra gondoltunk, hogy a doktornő nem csak a gyermekekhez ért, hanem a felnőtt témákban is, teljesen otthon van, is így egy komplett megoldást javasoltunk az első bemutatkozásra. Egyébként azt mondták, hogy ez egy viszonylag új, valóban új, egy olyan 3-4-5 éves múltra tekint vissza ez a készülék, ez egy magyar világszabadalom. Az I. és Miklós doktor és tímje találta föl. Mit csinál ez a műszer? Vérnyomást mér? Ez nem csak vérnyomásmérés, hanem egy komplex vizsgálat arra, hogy milyen az érrendszerünk állapota. El tud-e lazulni, rugalmas-e, mint ahogy ez normálisan így kell, hogy legyen, vagy pedig már rigid rugalmasságát elvesztette, mert bizony nagyon jól tudjuk, hogy az arterioszklerózis, tehát az érelmeszesedésnek egy nagyon hosszú folyamata van, évtizedekig tartó folyamata van. A kezdeti stádiumban még nem lehet észlelni semmi tünetet, fájdalommentes minden, viszont már lehetnek olyan érfal károsodások, tehát egy minimális elváltozás, ami az ér állapota és a funkciója szempontjából már fontos lehet. És ezt már ki tudja mutatni? És ezt már ki tudja mutatni, mert nagyon sok módszer van, ami a későbbi stádiumban remekül diagnózist ad, de ez a módszer, ez már a legkorábbi stádiumban is jelzi, hogyha van valami eltérés. Na most akkor ez azért fontos, mert a kezdeti stádiumban reverzibilis a folyamat, tehát visszafordítható. Közben tudunk néhány mondatot mondani arról, hogy most mi történik az Andrással? Tehát ez az okos kis készülék, egy oszcillometriás tonométer, amiben a manzsettából jönnek az impulzusok. Ez felerősíti ezeket az impulzusokat, egy ilyen infravörös kis érzékelőn át beviszi a számítógépben, és egy erre speciálisan kialakított szoftver kiértékeli az adatokat. Tetszett mondani, hogy ez elsősorban egy nyugodt állapot. Hát igen, ez most csak egy imitálás. Valószínűleg, ha rossz lesz az érték, akkor ez azért van, mert itt így van, rengeteg lámpa, ember, idegeskedik. Hát arról már nem is beszélve, mert azért ennek nagyon fontos kritériuma van. Csendes szoba, 10 perc pihenő. Nem szabad 3 órán belül kávét, alkoholt, nagy mennyiségű ételt fogyasztani. Tehát egy aránylag nyugodt helyzetben kell lenni, és akkor kezdődik meg a mérés. Most már folyik a mérés? Igen, na, akkor most már beindítjuk. Na, én közben itt kommentálom, hogy mit látok. Jó. Azért nehogy elszörnyedjél. Szóval ez most valóban nem egy... Hát most csak ez egy bemutató